Üdvözlöm Önöket! Köszönöm, hogy eljöttek, vagy hogy megnézik az épp most készülő videót. Egy régi mondás szerint az igazán okos emberek nagyon gyorsan döntenek, és hamar felismerik a jó lehetőségeket. Nekem a következő körülbelül 20 percre van szükségem az idejükből. Arra viszont megkérném önöket, hogy erre a rövid időre tegyék félre, amit tudnak vagy tudni vélnek a világról, és vegyék azt is számításba, illetve annak a lehetőségét, hogy vagy nem mondták el az igazat eddig önöknek, vagy tudatosan félrevezették önöket, jó? Ennek fényébe gondoljuk ezt végig. Engedjék meg, hogy pár szóban elmeséljem, hogy én ki vagyok és én hogy kerültem ide egyáltalán. Dibusz Ferencnek hívnak. Az elmúlt 20 évben vállalkozóként dolgoztam. Volt szerencsém megtapasztalni azt a hazánkban jellemző trendet, hogy sikeres vállalkozóként az ember szépen lassan elveszíti a barátait. Arra gondolok igazából, hogy nem mondhattam sikeres vállalkozóként, illetve minél több pénzt kereső emberként nem mondhattam, hogy csinálja valaki ugyanazt, amit én csinálok, hiszen akkor konkurenciát hoztam volna létre saját magamnak. Szépen lassan kezdtem elveszíteni ennek folyamán a barátaimat. Arra jöttem rá, hogy az emberek 3 dologgal foglalkoznak igazán. 3 dolog van, ami az életükben egyensúlyra törekszenek, és ezt nagyon nehéz megteremteni. Ha megkérdezném a jelenlévőket, hogy ez a 3 dologból melyik nekik a legfontosabb, mi az, amit ők választanának, ugye az egészségről, a pénzről és a minőségi szeretténkkel eltöltött időről van szó. Ez a 3 dolog eléggé megosztja az embereket. Ha van kedvük, akkor csinálhatunk egy gyors felmérést ezzel kapcsolatban, csak kézfeltartással, hogy kinek a legfontosabb mondjuk az egészsége. Oké? Kinek az, hogy sok pénze legyen. Köszönöm. És ki azt mondja, hogy neki inkább a szeretteivel eltöltött minőségi időre van szüksége. Köszönöm. Hát tényleg úgy van, ahogy előre irányoztuk, megosztottak a vélemények. Egy elég érdekes felmérés, hát mindig így szokott lenni, általában az emberek erről így gondolkodnak. Egy viszont biztos, hogyha végignézünk az ismeretség körünkön vagy a barátainkon, mindenkinek van olyan ismerőse vagy barátja, akinek mondjuk nagyon sok pénze van, de erre időközben ráment az egészsége. Aztán, tehát amikor hajszoljuk a pénzt, akkor általában az egészségre rossz hatással van, vagy a családi életünkre is lehet. Aztán, hogyha lehet, hogy több év munkájával össze tudunk szedni egy csomó pénzt, és utána az egészségünkre kell ebből jó részét, vagy mindet költeni, hogy visszakapjuk az egészségünket. Tehát ez egy akkora csapda, amivel nem nagyon tudunk boldogulni az életünk során, illetve az egész életünket kitölti ennek az egyensúlynak a megtalálása. Az az info, amit már átadok önöknek, az arra hivatott, hogy erre az egyensúly problémára megoldást nyújtson. Mivel az egészséges embernek tulajdonképpen több tucat vágya van, a beteg viszont csak egy dolgot akar, az egészségét visszakapni. Én úgy gondolom, hogy ez a legfontosabb mindenki számára, úgyhogy talán kezdjük ezzel, jó? Szent-Györgyi Albert szerint a testünk sokkal tökéletesebb, mint amit a betegségeink végtelen listája sugall. Sokkal kevésbé a velünk született hibákból, mint inkább a testünkkel szemben elkövetett visszaélésekből erednek a problémáink. Na lássuk csak, hogy miről is van szó pontosan. El kell fogadnunk azt a tényt, hogy a szervezetünk sokkal jobban ki van téve káros anyagok hatásainak, mint eddig a történelem során valaha. Ráadásul az élelmiszereink, a zöldségeink és a gyümölcseink hatóanyag tartalma is annyira lecsökkent, hogy ma már csak ezek fogyasztásával nem tudjuk fenntartani egy szervezetünk védettségét, és nem tudjuk a kiegyensúlyozott működését megoldani. Ezért egyértelműen a modern világ emberének muszáj valamilyen táplálékkiegészítőt fogyasztania. Ezt azért most elég sokan felismerik. Ők már jó úton haladnak, viszont hogy ne legyen ennyire egyszerű a helyzet, a táplálékkiegészítőkkel is van bizonyos probléma. Főzni ugye mindenki szokott, vagy legalábbis főtételt fogyasztani. Maradjunk ennyibe. Nézzük be a konyhánkba, nézzük meg, hogy milyen zsírok vagy olajok kerülnek be a szervezetünkbe. Ugye vannak ezek az állati eredetű zsírok, mivel ma már a nagyüzemi tenyésztésről van szó, hogy az állatok ne fertőződjenek meg egymástól, ne kapjanak el semmilyen fertőzést, már a takarmányukba antibiotikumokat keverünk, és ezzel etetjük őket. És mivel a profit és nem a minőség a fontos, hogy minél gyorsabban elérjék a vágósúlyt, növekedési hormonokkal pumpáljuk fel őket. Aztán a rövid tenyészidő alatt a hormonoknak, antibiotikumoknak olyan van esélye kiürülni? Természetesen nincsen, ezek ugyanúgy elraktározódnak az állatok zsírszöveteiben. A régi háztáji tenyésztésben egészen másként alakult
Biztos van még itt, aki emlékszik arra, hogy régebben mit használtunk tartósításnak. Maximum hűvös helyen tároltuk az ételeinket, vagy esetleg megfüstöltük azokat a húsokat, meg sóztuk, amit később elfogyasztottunk. Most arra ott tartunk, hogy kémiai anyagokkal tartósítunk nagyon-nagyon hosszú időre. Ma már az is természetes, hogy az ár fényében, az árkategóriák fényében nagyon nagy különbséget tapasztalhatunk mondjuk csirke és csirke között. Mint ahogy az ábra is mutatja, ma már nem is titkolják, hogy 32 nap alatt vágósúlyra lehet izzalni a csirkét. Ki emlékszik, hogy amikor ő gyerek volt, akkor mennyi idő volt ez? Hát ennek a duplája körülbelül, igen, így van. De az éttermekben felszolgált, hogy a szupermarketekben vásárolható tengeri hal sem ugyanaz már, mint régen. 20 évvel ezelőtt másképp nézett ki ez a történet. És hát sajnos a halakat is most már iparilag termelik, szó sincsen tengeri halászatról, ugyanúgy irányított táplálással és antibiotikumokkal, meg hormonokkal tömjük azokat az állatokat is. Sajnos a növényi eredetű zsírokkal sem vidámabb a történet. A tartósítási folyamat során, amit hidrogénezésnek hívnak, olyan transzsírok keletkeznek, amik kifejezetten károsak az emberi szervezetre, és az eljárás során az összes értékes összetevő tönkre megy, amikor tartósítják ezeket a zsírokat. Hát napjainkban már hallunk róla, hogy elindul egy folyamat, elég lassú folyamat, ami csökkenti a transzsírok bevitelét hazánkban is, de már csak az a kérdés, hogy mi lesz azzal, ami eddig bekerült a szervezetünkbe. A harmadik nagy csoport olajszármazékanyag sűrűn kapcsolatba kerül az emberi test, az ásványolaj. Nagyon-nagyon széles az alkalmazási terület. A modern kori vegyipar a kőolaj lepárlása során keletkezett melléktermékből, amit pakurának hívnak, elő tudja állítani a műtrágyákat, növényvédőszereket. Ezáltal ugye, amilyen növényeket megeszünk, azok bejutnak a szervezetünkbe. Sőt, amiket az állatainkkal megetetünk, előbb-utóbb az is bejut. Aztán gyártanak belőle tisztítószert, mosóport, kozmetikumokat, babaápolószereket, ami ugye állandó érintkezésben van a bőrünkkel, és mivel a bőrünk a legnagyobb felszívó szervünk, így abból is elég sok bekerül. Illetve az élelmiszeripar által használt színezékek, állományjavítók és adalékanyagok is ezekből készülnek javarészt. Ami még érdekes lehet, hogy az ezek által okozott betegségekre, ha orvoshoz fordulunk, mit fogunk kapni? Egy olyan gyógyszert, vagy kenőcset, vagy vitamint, amit szintén készülhet kőolajból. Innentől azért kell összeállni a kép, ugye? Azzal, hogy a mennyiség és a profit átvette az uralmat a minőségtől, eljutottunk oda, hogy bármit eszünk vagy iszunk, károkat okozunk vele a testünknek. Hiszen az eddig felsorolt káros anyagok a test számára idegenek, ugye a testünk megpróbál tőle szabadulni. A gond azzal van, hogy nem tudja kiüríteni. Elraktározza, és ugyanúgy, mint az állatvilágban, zsírban. Mindenképpen el kell mondanom önöknek, hogy orvosi és természetgyógyász tapasztalatok támasztják alá azokat az információkat, amit most átadok önöknek. Ezeket nem én találtam ki, én csak egy közvetítője vagyok ennek. Nézzük meg a testünk legkisebb egységét, a sejtet. Ez itt egy sejt, ez pedig a sejtmembrán. Úgy kell elképzelniük, mint két egymással szembefordított fésűt, aminek az a feladata, hogy beengedje a sejtbe, aminek be kell jutnia, például a tápanyagokat, és kiengedje, aminek ki kell jutnia onnan, méreganyagoknak. Tehát gyakorlatilag a sejtmembrán feladata az, hogy koordinálja ezt a megfelelő sejtanyagcserét. Mivel az a sejtmembrán közel 60%-a zsír, könnyen hozzátapadhat az általunk bevitt rossz zsírok, és ezzel megvastagítjuk ezt a membránt, ezt hívják orvosi szóval koleszterinnek. Ugye ez a megvastagodás, meg azok a hozzátapadt rossz zsírok, azok teljesen tönkreteszik a membrán alapvető funkcióját, a normális sejtanyagcserét. Ezáltal nincs anyagcsere a sejtjeinkben, tehát világos lesz, hogy az világ összes táplálékkiegészítőjét megehetjük, nem szívódnak föl megfelelő mennyiségben, csak a vizeletünket drágítjuk meg általuk. A testünk sejtből, szövetből, szervből és szervrendszerekből áll. Innentől kezdve, ha ezt komolyan végignézzük és logikusan végiggondoljuk, láthatjuk, hogy az egészségügyi problémáink túlnyomó részben abból fakadnak, hogy a sejtjeink nem működnek megfelelően. Pedig elég régóta tudjuk ezt a következő információt. 1931-ben dr. Otto Heinrich Warburg már Nobel-díjat kapott azért a megállapításáért, ha egy sejt 48 órán keresztül 35%-kal kevesebb oxigénhez jut, akkor könnyen kialakulhat itt a rákos sejt. Megsérül a sejtmembránunk.
Tehát a legfontosabb feladat a sejtanyagcsere optimalizálása lenne. Ennek a membránnak a kimosása, vagy megtisztítása ezektől a rossz zsíroktól, hogy elkerüljük a károsodását. Tehát felmerülhet a következő kérdés, hogy hogyan tudjuk kimoszni ezeket a káros zsírokat a testünkből. Volt már olyan valaki önök között, akinek mondjuk autószerelés közben, vagy a hölgyeknek főzés közben olajos lett a keze? Sikerült-e lemosni ezt vízzel? Természetesen a válasz az, hogy nem. Akkor mi lehet a megoldás? Ha olajos a kezed nem tudod lemosni vízzel, pedig ma már minden természetgyógyász ezzel kezdi, sokat hallunk erről, így áll meg napi 3 liter vizet. Persze, hogy fontos ez is, de csak itt kevés. Erre a kérdésre is dr. Otto Heinrich Warburg adta meg a választ. Esszenciális zsírsavakat kell bevinned a szervezetedbe, mert létfontosságúak, viszont a testünk nem képes előállítani. Kérem, hogy nézzék meg a következő 1 perces videót velem együtt. Az emberi élettan szerint 12 olyan vitamin létezik, amelyre a szervezetünknek minden nap szüksége van. 17 ásványi anyagra, 9 esszenciális aminósavra és bizonyos zsírsavakra szintén minden nap szükségünk van, és ami egyedülálló a magokban, hogy mindezeket a területeket önmagukban képesek lefedni. Ezek a normál napi étkezésünkben, ezek az esszenciális zsírsavak már nem találhatók meg. A testünknek mégis szüksége lenne rá, egy helyről sajnos el tudja vonni, innen az agyunkból. Az agynak is 60% a zsír, ezért egy ideig, mint egy nagyon-nagyon intelligens autó úgy működünk, hogy már benzin nélkül is tudunk menni, innen tudunk elvonni zsírt, ebből adódnak bizonyos további problémák. Biztos tapasztalták a baráti körükben, amikor ismerősök, családtagok panaszkodnak arra, hogy görcsös migrénes fejfájásuk van, esetleg ki van száradva a bőrük, vagy ha tovább megyünk, olyan betegségekbe szenvednek, ami agyi betegség, és igazából az orvostudomány nem nagyon tud vele mit kezdeni, gondolok itt a Alzheimer, Parkinson, stb. Ilyen agyi betegségre, aminek most már az időtartama is, illetve azoknak az embereknek az életkora szépen csökken le, tehát 50 év fölött már nem lepődünk meg egy Alzheimeresről, ha meg tudjuk, hogy ilyen problémája van. Ha nem akarjuk, hogy az agyunktól vonja el a szervezetünk, akkor ezeket kívülről kell pótolni. Erre hivatott a Rain International termék szól. Bioorganikus termesztésű növények magjaiból készült egy speciális hidegsajtolási eljárással, nem tartalmaz genetikailag módosított összetevőket, kémiai tartósítószereket és mesterséges édesítőanyagokat, meg édesítőszereket sem. Igazoltan, mérhetően 20 perc alatt a véráramban van, és átjut az agyvérgáton, ami ellátja az agyunkat a működéshez szükséges tápanyagokkal. Nagyon egyszerűen 4 fő összetevőből áll: fekete málnamag, fekete köménymag, chardonnay-szőlőmag és déribóz. De természetesen a gyártás során a teljes magot felhasználjuk. Mindegyik összetevő klinikailag is bizonyítottan elismerten gyógyhatású, és ezeknek a magoknak és a magoknak az olaja és őrleménye alkotja a szórt. Ennek köszönhetően ki tudja mosni a sejtjeinket, akár egy belső sampon, és a magas hatóanyag tartalmának köszönhetően elősegíti a szervezetünk meg a sejtjeink optimális működését. A termék tapasztalatokról kérdezze meg a meghívóját, aki ma este idehívta, vagy akitől ezt a DVD-t kapta. Természetesen igazi tapasztalatot csak akkor tudunk szerezni, ha mi saját magunk is kipróbáljuk. Így van, ugye? Természetesen. Akkor abban megegyezhetünk, hogy ezzel tökéletesen megoldjuk az elmúlt 20 vagy 30 évben létrehozott egészségügyi problémáinkat. Akkor megengedik, hogy ezt itt kipipáljam. Mutatnék egy rövid videót, Byron Belka cégünk elnöke beszél a magokról, hogy ő hogy gondolkodik erről a témáról. Nagyon szeretem a Rainben, hogy mi vagyunk az első vállalat, amelyik 100%-ban a magokra fókuszál. A tápanyag forrásáig hatolunk a magig.
Szeretem a szól egyszerűségét. Csupán pár fő összetevőből áll. Fekete köménymagból, fekete málnamagból, sárdonné szőlőmagból és D-ribózból. Ennyi, de természetesen az egész magot felhasználjuk. Szinergikus erő jellemzi a terméket, és amint az emberek elkezdik fogyasztani, ezt érzik is, és ez nagyon erőteljes. Most lássuk, hogy mivel tudunk pénzt keresni. Körülbelül a terem egyharmada akkor tette fel a kezét, amikor a pénzről volt szó. Zárójelben hozzáteszem, hogy innentől kezdve fontos üzleti információkat osztok meg önökkel, azzal kapcsolatban, hogy honnan tudunk pénzhez jutni. Természetesen kizárólag legális dolgokról beszélünk, én sem vennék részt olyanban, ami nem legális, de azért lássuk be, elég gyérek a lehetőségeink a pénzszerzésre. Látnunk kell, hogy a régi gazdasági modell formái kihaló félben vannak, vagy már ki is haltak. Életünk legnagyobb átalakulása zajlik a szemünk előtt. Gondoljuk csak végig, hány bomba biztosnak hitt cég ment tönkre néhány hónap alatt. De akkor nézzük meg sorjában, hogy mik a lehetőségeink. Ami elsőként eszünkbe jut, az a normálisnak nevezett vagy hitt alkalmazotti állás. Biztos vannak itt ma alkalmazottak. Nincs velük semmi gond. Gyakorlatilag 40 év modern rabszolgaság. Eladjuk az időnket a főnök céljaiért, és annyi pénzt kapunk érte, ami az éjjelhaláshoz egy kicsit sok, a túléléshez meg kevés. Tulajdonképpen szállásért meg ételért dolgozhatunk. Akinek elege van ebből, és egy kicsit bátrabb, abból lesz vállalkozó. Ahogy az elején is elmondtam, volt szerencsém ezt kipróbálni. Az ott elmondottakon kívül ma még azért rosszabb a helyzet, hiszen óriási kezdőtőke kell, elég komoly a rizikó, és csekély esélyünk van arra, hogy megtérüljön a vállalkozásunkban fektetett energia, és nagyon-nagyon sok munka vár ránk vállalkozóként. Statisztikailag is igazolt tény, ma 10 vállalkozásból 5 éven belül 9 tönkre megy. Tulajdonképpen csak annyival jobb a helyzet, hogy itt legalább a saját cégünk rabszolgái vagyunk. Ha már rendelkezünk annyi pénzzel, ami elegendő ingatlan vagy tőzsdei befektetéseket elkezdeni, mondjuk 5-10 millió forint, és van megfelelő szaktudásunk, akkor lehet esélyünk. Viszont azt fontos tudni, hogy ezen üzletágak is arról híresek, hogy a pénzük gyorsabban tud egy rossz döntés eredményeképp elfogyni, mintha meggyújtanánk. Vagy van még egy lehetőség, hogyha mi vagy őseink közül valaki olyan komoly tehetség, hogy szellemi vagy a testi adottságai révén létre tud hozni valami egyedit, akkor mondjuk ő jogdíjat kaphat, vagy mi a családtagjai is. Színészek, énekesek, feltalálók, írók, költők, élsportolók. Van közöttünk ma ilyen, aki esetleg ebből él? Igen, általában nagyon kevés embernek adatik meg ez. És van még a marketing tevékenység. Van valaki, aki csinált már ilyet? Nyugodtan készfeltartásra. Hát általában az emberek ilyenkor nemleges választ adnak, pedig mindjárt rengeteg alkalommal tesszük ezt. Megkérdezem másképp, gondolják végig. Ajánlottak valaha az ismerőseik közül valakinek egy jó mozit, éttermet, autószerelőt vagy könyvelőt? A válasz az, hogy természetesen sokszor. Kérdés az maradt, hogy miután igénybe vették az ajánlott szolgáltatást, kaptak-e vissza ezért a reklám tevékenységért valamit a mozitól, az étteremtől, az autószerelőtől vagy a könyvelőtől. Sajnos nem, ugye? Mi lenne, ha meg lenne most az a pénz, amit ezzel kereshettek volna? Pedig ezt hívjuk marketingnek idegen szóval. Magyarul ismertté tesszük az adott területet, vagy a saját jó tapasztalatunkat adjuk tovább egy szolgáltatással vagy termékkel kapcsolatban. Az lényeges nagyon, hogy nem kell a barátainktól pénzt elvennünk egy árucikkért, ami mondjuk úgy néz ki, hogy a beszerzési ár plusz árrés képlet alapján az árrés a miénk. Tehát nem kell több pénzért eladnunk a barátainknak valamit, mint amennyibe került. Mindenki a cégtől azonos áron tud vásárolni, viszont az, hogy a mi jó tapasztalatunk reklámozása után a cég jutalékot fizet nekünk, az nem egy rossz dolog szerintem. És most már sokak fejében megfordult a kérdés, hogy oké, de hányszor fizeti a cég ezt a fajta jutalékot? Természetesen ahány vásárlót generálunk a cégnek, annyiszor. Ha 5 emberrel osztjuk meg a jó tapasztalatunkat, akkor 5-ször, ha 50-nel, akkor 50-szer fizetik ki. Ez jól hangzik, ugye? Viszont a modern hálózati marketing a visszatérő vásárlást is díjazza, aminek a lelke az elhelyezés, a bináris rendszer. Ahogyan ez az ábra is mutatja,
Minden vásárlás után a forgalom átáramlik a hálózaton, és rendkívül igazságosan elosztásra kerül. Attól igazságos, hogy az új partnereket csak ide, legalulra tudjuk elhelyezni. Az ő vásárlások után járó jutalékot fölötte az ő vonalán mindenki ugyanúgy megkapja. Ő is, meg ő is. Kérdés az, hogy mindenki megosztja az ismerőseivel a személyes jó tapasztalatát. Az természetesen igen, hiszen miért titkolnánk el a szeretteink elől a megoldást, hogyha ezzel segítünk rajtuk. És ráadásul nem is kell jelen lennünk minden üzletkötésnél, hiszen ha a barátom mondjuk több száz kilométerre lakik tőlem, Münchenben, Prágában, Madridban vagy Kijevben, elég egyszer tájékoztatnom, és ha ő megszerezte a jó tapasztalatát, onnantól kezdve ugyanúgy tovább tudja adni, úgy, hogy én ott sem vagyok. Ezáltal úgy generálódik a rendszerünkben forgalom, hogy gyakorlatilag nem tettünk érte már semmit. Így valósul meg a passzív jövedelem fogalma. Persze a dolog, ahogy már megbeszéltük, attól működik, hogy az emberek szívesen osztanak meg egymással pozitív élményeket. Megállítható ez a folyamat önök szerint? Az a remek hírem van, hogy nem. A tájékoztatás nagyban megkönnyíti egy ilyen nyílt bemutató vagy nyílt tájékoztató, amin éppen önök részt vesznek, vagy egy olyan DVD, amit jó esetben ön most néz. A rendszer nem követeli meg, hogy azonnal szakértő legyen mindenki a cégnek, meg a terméknek, de ezen eszközök segítségével viszont azonnal pénzt kereshet. Az jó lenne, hogyha ez a pénz egy szűz és konkurenciamentes piacon jönne. Ezt még el kell mondanom, hogy ez a cég úgy gondolkodik, hogy az Európai Unió kb. 500 milliós piacát tőlünk indítja el. Tehát a jövőben csatlakozó országok rajtunk keresztül ismerik meg ezt a történetet. Ez jól hangzik? Ez a csoport, amihez csatlakozhatnak, megmutatja a helyes gondolkodásmódot, megtanítja az alapelveket, és ezáltal azonnal készpénzre váltható információt tud közvetíteni. Megállapíthatjuk-e az eddig felsorolt tények ismeretében, hogy ez az anyagi helyzetünket rendbe teszi. Akkor ezt is kipipálhatom, ugye? Rendben. Én azt még nem tudom megmondani, hogy ez kinek az üzlete lesz önök közül, ezt mindenkinek magának kell eldöntenie. De nyilvánvaló, hogy aki nem csinál semmit, hibát sem követel. És az is volt biztos, hogyha kitaposott úton jár, örökké szegény marad. Tehát ha van egészségünk, meg pénzünk is, akkor marad rengeteg időnk élni az életünket. Akkor mégiscsak létezik ez az egyensúly. Egy régi mondás szerint, akik először cselekszenek, azok keresik a legtöbb pénzt. Én köszönöm a figyelmüket, kívánok önöknek jó döntést, és a további kérdéseikkel pedig forduljanak ahhoz a személyhez, aki ma idehívta önöket, vagy akitől ezt a DVD-t kapták.